3-ason Észtország, 4-esen Oroszország, 6-osan Olaszország és 7-esen Nagy-Britannia. Az olaszok nagyon bekezdenek. Gyakorlatilag 50 méter után befogták a britek pályaelőnyét. De ugyanígy nagyon jön a 3-ason az Észthelle Tukla is. Az olasz Gabriella Ramani is megelőzte a brit lányt, és most már az észtek hozzák be a mezőnyt a célegyenesbe. Vai Gabri! Az oroszoknál Natalia Sukhanova, az olaszoknál pedig Gabriella Ramani. Sharon Johnson a briteknél. Végül az orosz váltó fog valószínűleg előrébb váltani, vagy nagyon egyszerre a két váltó. Egy hajszállal az észtek. Mari Pír indul, Nina Ernst az oroszoknál, Anna Pagnotta az olaszoknál, és Hazel Barker most kapta a botot a briteknél. Az oroszok a bevágásnál elsőként jönnek be az egyes pályára, mögötte az észt váltó, és az olaszokat hozza a harmadik helyre, Anna Pagnotta. Nina Ernst elsőként, aztán az észtek közül Mari Pír, az olasz váltót pedig Anna Pagnotta hozta ott az első kanyarba, és így jönnek be most a célegyenesbe, tehát elsőként az orosz váltó fog váltani, aztán az észtek és az olaszok. Nagy iramot diktált Ernst, és Alenia Simon indul az orosz váltóban. Az észteknél Epp Lorenz, az olaszoknál pedig Anna Mieletti. Még elképzelhető, hogy az olasz és az észt váltó között lesz egy kis harc az ezüstéremért. Az olasz lány most nagyon bekezdett. A briteknél pedig Michael Houghton következik harmadik emberként, míg a vezető hármasnak pedig a hajráemberek készülnek. Alena Simon hozza az orosz váltót, és bizony Anna Micheletti megközelítette az észtek harmadik emberét, Epp Lorenzet, úgyhogy ott még az utolsó 400-on nagyon sok minden lehet. Most jön az orosz váltás, jelen a Seludina, a hajráember. Az észteknek sikerült azért valamennyit megőrizni az előnyből. Tia Eszkivi, a befutó, az olaszoknál pedig Giuseppe Lacava kapja a botot, kicsit állva, ezzel most jelentős előnyt herdáltak el. És jócskán meg is nőtt a hátrányuk az előző körhöz képest. A briteknél pedig Michael Houghton váltja. Jön a hajráember, Sharaf Wells. A befutónál pedig az orosz váltó, jelen a Seludina révén, fordul be a célegyenesbe. 3 perc 59-65 az Európa csúcs, ez éppen most telt le. Orosz győzelem tehát a 40 éves hölgy korosztályban, jelen a Seludina, behozza az orosz váltót. Másodikként érkeznek az észtek, Tia Eszkivi, és jönnek az olaszok, Giuseppe Lacava. A bronzéremre jó, ez az olasz váltó. És még olyan 150 méterre van a negyedik helyen